A korrupt kormány ezt hagyta hátra nekünk, mi pedig végigmentünk ezen az úton Katmandúból egészen Pokaráig. Az ország büszkesége a Prithvi Highway. A valóságban egy kavicsos murvás földút. Ez a katasztrofális állapot a rendszer szintű politikai lopások és egy korábbi polgárháború közvetlen következménye. A heves esőzések miatt brutális útlemosásokba és lezárásokba futottunk, ráadásul egy defektet is kaptunk a sárban. Bár hatalmas szerencsénk volt és a lezárt szakaszt pont előttünk nyitották meg, a pusztítás nyomai azonban kísértetiesek voltak. De miközben az infrastruktúra a legvadabb poklot idézi, a nepáli emberek tiszta, önzetlen jósága és kedvessége végül teljesen átírta az utazást. Sziasztok, namaste! Itt vagyunk még most Katmanduban, reggel 10 óra van, megérkezett értünk a kocsi, ezzel fogunk elmenni és felfedezni a vidéki Nepált, de mielőtt megérkezett az autó, még elmentünk gyorsan és megreggeliztünk, valamint kicsekkoltunk a szállodából, és már nagyon izgatottak vagyunk, hogy felfedezzük a vidéki Nepált, megismerkedjünk a kultúrával és a természettel. Ez a piros elektromos MG-5 értünk, ilyet már láttunk otthon is, Európában, Magyarországon is. Állítólag alul van értékelve az autó, mert nagyon jó, elég gyorsan lehet tölteni, viszonylag sokat el tud menni egy feltöltéssel. Én még soha nem ültem ilyenbe, soha nem vezettem ilyet, nem ismerkedtem meg még az autóval, de majd most meg fogunk tudni. Egy körülbelül 4,5 órás autóút vár ránk. Ez itt az útvonal. Itt fent fekszik a kaotikus főváros Katmandu, a célunk pedig idellent a déli dzsungel szélén elterülő Chitwan Nemzeti Park. Papíron ez a távolság mindössze 170 kilométer, ami otthon egy kényelmes 2 órás autópályás menet lenne. Nepálban viszont nincs autópálya, mégis mindenki úgy hívja ezt a szakaszt, hogy highway. A turisták többsége reflexből buszra száll, de sokan nincsenek tisztában azzal, hogy az út katasztrofális állapota miatt ez a rövid távolság egy végtelen 8-10 órás úttá alakulhat. Tehát felbéreltünk egy sofőrt, ami elképesztően egyszerű volt. Feladtunk egy hirdetést az internetre, és azonnal jelentkezett rá 10 helyi autós, akik közül kiválasztottuk a számunkra legmegfelelőbbet. De az igazi érték nem csak a kényelem volt, hanem az, hogy az úton sok mindent megtudtunk. Ahogy a mélykátyukat kerülgettük a szakadékok szélén, megkérdeztük, miért ilyen elhanyagoltak az utak. A válasz egy véres politikai drámába vezetett, amit később szinte minden helyitől visszahallottunk. Nepált évtizedeken át a korrupt oligarchák élükön a hírhedt KP Sharma Oli kormánya tartotta fogságban. Ez az elit a fejlesztésekre és az útépítésekre szánt milliárdos állami pénzeket és nemzetközi segélyeket egyszerűen ellopta. Az aszfalt helyett a tőke luxusvillákba vándorolt, miközben az ország elakadt a sárban. 2025. szeptemberében azonban betelt a pohár. Amikor a kormány a korrupció ellenes hangok elnémítására teljesen betiltotta a közösségi médiát, a nepáli fiatalság, a generáció Z fellázadt. Katmandu utcái hirtelen csatatérré változtak. Ami békés tüntetésnek indult, az a kormány részéről brutális megtorlásba torkollott. A rendőrség könygázt, vízágyukat és végül éles lőszert vezetett be, a fegyvertelen tömeg ellen, és a nyílt utcán lőtték le a tüntető fiatalokat, köztük egy mindössze 12 éves gyereket is. A kormánypárti épületeket és a parlamentet a dühös tömeg felgyújtotta. A hivatalos adatok szerint a forradalomnak és a brutális rendőri erőszaknak legkevesebb 76 halálos áldozata és több mint 7000 sérültje volt. A katonai zárlat és a káosz végül elsöpörte a korrupt kormányt. Elküldték a régi oligarchákat, és az ország élére egy teljesen új fiatal generációt a korrupció ellenes harcáról és a rap karrierjéről ismert Balen Shát szavazták meg miniszterelnöknek. A helyiek most elképesztően bizakodóak. Az új kormány gyökeres változást, a múltjuk felszámolását és az utak teljes újjáépítését ígérte. A nepáliak hisznek abban, hogy végre lezárhatják a sötét múltat, és ez az ögykölődős életveszélyes út valójában a korrupció utolsó omladozó emléke. Ezen az úton megértettük, hogy egy újjászülető ország történelmének a kellős közepén autózunk. Úgy látom, most van a pihenő, megállunk, pisi-szünet, kávészünet. Ahhoz képest, hogy milyen utakon jöttünk most végig, egész jó ez a pihenőhely, hiszen rendes kultúrált WC van, illetve még az autót is lehet tölteni,
Itt vannak felhelyezve ilyen töltőállomások, de most nekünk nem kell még tölteni, mert elvileg körülbelül 300 kilométert tudunk menni még. Ez pedig az út mellett egy hotel, és akkor most elmegyünk magunknak venni valami finomságot. Úgy látom, hogy többen is pihengélnek itt, van itt más turista is rajtunk kívül. Szerintem amúgy jól döntöttünk, hogy nem a busszal jöttünk, mert megtehettük volna azt. Nyilván, hogy az olcsóbb lett volna, viszont 7 órakor indul, ami nekünk nagyon korán van. Így viszont mi tudtuk kiválasztani az időpontot, és jó a sofőrünk, tényleg nagyon jól megyünk. Meg az autó is kényelmes. Másfél órája jövünk, és körülbelül olyan 2,5 óra út van még előttünk. Úgyhogy viszonylag sok, viszont ahova meg fogunk érkezni, az egy nagyon jó hely lesz. Ott van egy ilyen safari park is a környéken, de mi azt néztük, hogy voltunk már Afrikában szafarin, és ez igazából egy ilyen ázsiai viszonylatban jó szafari. Viszont, hogyha Afrikát nézzük, akkor annyira nem izgalmas nekünk, ezért oda nem fogunk elmenni. Viszont felkutatunk néhány környező falvat, megnézzük, hogy mivel foglalkoznak a helyiek. Ezt terveztük még a délután folyamára, illetve holnap délelőttre. Aztán pedig körülbelül, hogyha sikerül fuvar szereznünk, akkor körülbelül úgy a délutáni órákban 1 óra körül el tudunk indulni Pokarába, ahonnan látni lehet majd a Himalája hegyvonulatot, elvileg, hogyha jó idő van. Közben itt egy építés alatt álló hídon megyünk át, hát igen, ez is Nepál. Megpróbáltuk kielőzni a buszt így fölfele, de hát nem nagyon sikerült neki félre menni. Nem elég széles az út. Sajátos a közlekedési stílus itt ebben az országban. Most egy picit megyünk felfele, eddig folyamatosan lefele jöttünk. Nem csoda, hisz az ország hatalmas nagy hegyekkel van tarkítva. Közben itt egyszerre 3-an előzzük egymást, és akkor mindenki szépen megy a dolgára. Bent a folyó partján ott van egy csomó billenő platós autó, és szedik a sódert, meg a hordalékot ugye a folyó partjáról, ahogy otthon is szokták. Szépen sódert, homokot, stb. De nem akárhogyan szedik ezt, hiszen nincs ott lent markoló, hanem vannak ott erős fiúk, és a fiúk lapátolják bele, lapátolják rá a platóra. Banántermő vidéken megyünk keresztül, és rengeteg banánt árulnak itt a környéken. Végig az összes kofásnál láthatjátok, hogy fel vannak akasztva a finom, friss nepáli banánok. És így kézzel szállítják, itt is ugyanúgy, és kézi erővel hordják el a banánföldekről a finom, friss banánt. Az út minősége azóta is ugyanolyan. Persze mi mehettünk volna repülővel is, 25 perc Katmanduból Pokarába például. Szerintem ez így izgalmasabb, és többet látunk, soha nem látnánk ezt. Így van, ez az egyik, a másik pedig mazoisták vagyunk. És építik az utat, illetve az úton, az út szélén található korlátot. Ez betonból öntik ki. Szépen lassan haladunk. Sokan ide járnak le a folyó partjára mosni. Nem csak földműveléssel foglalkoznak, hanem akár ott laknak sátorban, de oda is járnak le mosni. Egy újabb kis faluba érkeztünk meg. Van egy nagyobb függőhíd ott messze távolba. A falu ugyanúgy néz ki, ahogy eddig minden. Az iskolabusz most hozta meg a gyerekeket. Itt lehet majd látni, hogy szállnak le.
szépen kiteszi őket. Ami érdekesség, hogy a gyerekek ugyanolyan láthatósági mellényben vannak, vagy egy ilyen narancssárga mellényben vannak, mint például Svájcban, amikor mennek az iskolába vagy óvodába egyedül. Ezt én nagyon jó dolognak tartom. Itt hála Istennek aszfaltos az út, ugyanúgy azóta is a folyópartján haladunk. És másfél óra múlva már meg is fogunk érkezni akkor Bharatpurba, illetve a Bharatpur melletti faluba, ahova foglaltuk a szállásunkat. Most pedig itt azt a jelenetet láthatjátok, amit a filmekből is már megismerhettünk, hogy megyünk a hegy oldalán a kis úton, és szépen vonulnak egymás mögött a buszok, előzik egymást az autók, a kamionok. Itt is valószínűleg földcsuszamlás volt onnan felülről, és most azt takarítják el. Itt lehet látni egy kicsit, hogy kanyarog itt a folyó. Egyre szélesebb, egyre több kis mellékfolyó, patak folyik bele, egyre nagyobb a vízhozama neki. Itt most megint aszfalton megyünk, közben vannak versenyszellemű autósok, akik előznek, kanyarban is. Nézegettük tegnap a buszokat, és az fogalmazódott meg még így bennünk, hogy mindegyik ilyen kisbusznak van a tetején egy csomagtartó, és oda vannak pakolva a bőröndök. Hogy az milyen koszos lehet, mire megérkeznek az emberek. És a mi bőröndünket, a mi hátításkánkat is oda lenne valószínűleg feltéve. Hát köszönjük szépen, de abból nem kérünk. Ez nekünk így nagyon jó, tényleg. Left Kathmandu in dawnlight, backpacked hard in my hands. Windows wide on the highway, tea in a dented tin can. Fields grew taller than memory, dust on the glass then rain. Was a pleasure, thank you so much. We will be in contact, okay? Thank you, namaste, namaste. Namaste, namaste. It's okay, we will run up, for sure. Okay, thank you so much, thank you. It's right here. Okay, here we go. Thank you so much, thank you. I can assist you, it's easy. It's okay. This one is the lighter. Oké. Adjunk nekik egy kis valamit. Nézzük mi, hogy jöttek ide. Megérkeztünk. Pont ekkor kezdett el esni, amikor kiszálltunk, de ez nem baj, mert minél előbb elkezd esni, annál előbb eláll az eső. Úgyhogy addig mi fel tudunk frissülni, és akkor ki tudunk menni utána már a városba, miután elállt az eső. Ez csak egy kis zuhé. Semmi extra. Jaj, szegények ilyenkor. Annyira szerették volna hozni a csomagunkat. Szóval ez itt a szobánk. Egy ilyen kis egyszerű szoba. Fürdőszoba az ilyen. Jó nagy. Szeretjük az ilyen nagy fürdőszobákat. És itt jön be a levegő. Ezt is szeretjük, hogy nem vagyunk bezárva egy ilyen kalitkába. Elállt az eső, úgyhogy elmegyünk a folyópartra, és körbenézünk a városban, mert nagyon jó kis helyek vannak ám itt. Ez a hotel egy 5 csillagos hotel elvileg, de mint a világon mindenhol, itt is más jelent az 5 csillagos hotel, szóval itt ilyen, amit mutattunk nektek. Ilyen 3 csillagosnak felel meg európai szinten szerintem. De nyilván vannak itt is 5 csillagos hotelek között is különbségek, úgyhogy hát megnézzük, hogy milyen lesz mondjuk holnap a reggeli, hogyha megyünk kajálni, az is sok mindenről szerintem árulkodni fog. De az nekem nagyon tetszik, hogy szép zöld minden, szóval ez egy olyan kis hely, ami nagyon közel van a Nemzeti Parkhoz. Itt is van egy ilyen szafari járgány. Csitvan Nemzeti Parknak hívják, vagy Safari Parknak, ahol lehet látni ezt a különleges orrszarvút többek között, majmokat, krokodilokat, és alkalomattán még
bengáli tigrist is, de az nagyon ritka. Beértünk ennek a kisvárosnak a központjában, ez itt Sauraha. Melyik harmadik legnagyobb nepáli város van közel? Tudod-e? Bharatpur. Igen. Amin keresztül mentünk, amit mutatott a Tomi útközben. Ez pedig egy ilyen kicsi város, és ez a Nemzeti Parknak, vagy a Safari Parknak a kapuja, a bejárata, szóval nagyon sokan azért jönnek ide, hogy azt megnézzék. Olyan picike kis járgányokkal tudnak ők közlekedni, hogy az hihetetlen. Rengeteg ilyen picike kis Suzuki Alto van, és az, ami meglepődtünk, hogy még azon a borzalmas úton is mentek ezek a pici kis járgányok, úgyhogy még a mi terepjárónk, vagyis hát magasabb építésű autónk is olyan nehezen vette az akadályokat sokszor. De mindenki azt használja, amilyen van. Biztos, hogy ha megtehetnék, akkor vennének ők is egy jobb autót. Ez van, élnek az adott lehetőségekkel. Igen, elefántok is vannak a parkban, ezt kifelejtettük. Szerencsére ez a kis elefánt emlékeztetett rá. Amikor Katmanduban, a városban sétáltunk, akkor kóstoltunk az egyik boltban methanit, azaz ezt a gyógymézet, ezt a sziklamézet, és láttuk, hogy itt faluhelyen lesz majd egy olyan üzlet, ahol megint lehet majd kapni. Most először oda igyekszünk, aztán utána majd szeretnénk valamit bekapni. Néztem itt a városban, vagy faluhelyen, nem tudom, hogy ez micsoda, éttermeket, mert meglátjuk, hogy mihez lesz szerencsénk. Nagyon jó kis helyek vannak, és fán már most csinálják a grillet, és ezen fogják sütögetni a finomabbnál finomabb kajákat. Aztán itt is ugyanúgy árulják bicikliről a zöldséget, itt rendes mérleggel mérik, pedig faluhelyen vagyunk, és hát zajlik az élet, így eső után. Még amit el akartunk mondani erről a methaniról, az az, hogy hát hivatalosan nem gyógyszer, vannak mellékhatásai is, például, hogyha valaki nagyon sokat eszik belőle, akkor hallucinációt okozhat, vagy szívproblémákat. És az a lényege, hogy kis mennyiségben ellazít, és könnyű lebegés érzést ad. Tehát ha lehet mondani, akkor már olyan, mintha az ember füvet szívna. Igen, de ebből a methaniból is vannak különböző erősségű mézek, szóval van gyengébb minőségű, és van akár orvosi receptre felírt nagyon erős minőségű is belőle. És közben, hogyha itt megnézitek, akkor itt mögöttünk nagyon jellemző a rizstermesztés erre a vidékre, és itt is rizstermesztenek. Ismerős nektek ez a márka? Ezt szerintem mindenki ismeri Magyarországon, a Himalayan márkát. Hát kérem szépen, az innen van. Na, szóval sétáljunk akkor tovább. Itt is az út minősége elég jó. Idézőjelben jó. De legalább a járdán tudunk normális módon közlekedni. Én amúgy, amikor jöttünk, úgy sajnáltam egy-kettő motorost, mert annyira rossz volt az út, hogy lehetett látni, hogy így hánykolódnak tulajdonképpen a motoron, és hogy majdnem leestek. Teki. Namaste! Ja, namaste. Ja, másik turista volt, úgyhogy szóval. És ott a másik oldalon pedig, majd ezeket is át fogjuk nézni, namaste. A másik oldalon ott pedig kézzel faragott kis faorszarvúk vannak, elefántok. Amúgy nekem nagyon tetszik ez a kis hely. Nagyon kis családias, és annyira jól néz ki. Nem csak ez tetszik, hanem nekem nagyon tetszett Katmandu is. A maga, mindennek megvan a maga varázsa itt Nepálban. Olyan különleges ez az egész, ez a kultúra, hogy ilyen kis ország, de mégis annyi minden van Igen. itt. Közben gyertek, menjünk át. Tegnap ettünk nánt Katmanduba, és ilyenben készítik a nánt. Namaste! Ilyenben készítik a nánt, az oldalára tapasztják, és úgy sütik meg. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy ma is fogunk tudni valami jót enni. Én ma is ennék.
Nagyon finom volt. Jobbnál jobb helyeket láttam amúgy a neten. Majd a Mercivel átnézzük a listát, és akkor kitaláljuk, hogy hova menjünk. Pedig amit itt látok, ez csirke, és be van kenve valamilyen erős, fűszeres páccal, csilis páccal. Ilyen köris csillissel, namaste, és van hal is természetesen, hiszen vízparton vagyunk. Ő itt most ebben az üstben jelenleg a csirkét süti, az pedig a nán, amit a szélére fog tapasztani. Majd lehet, hogy jövünk így egy kört, és akkor meg fogjuk kóstolni. Megnézzük, hogy hogy készítik, megmutatjuk nektek, hogy hogy tapasztja az oldalára, és akkor ti is jobban meg tudtok ezzel a kultúrával, ezzel a szokásokkal is ismerkedni. Ide értünk. Nézzük akkor meg ezt a helyet. Állítólag itt ezen a helyen van, és ez egy tök lokál, és itt van kiállítva, hogy a méhek mibe gyűjtik a mézet, meg lehet nézni, van egy csomó fajta féle mézük. Namaste! Ez az a vadméz, amiről beszéltünk. Itt van neki hogy melyik méhektől van, az az Apis laboriosa, latin nevén, és akkor különböző kiszerelésekbe lehet megvenni. Ez például gramba van, és szerintem Ezt pont el tudjuk vinni. nem az, hogy el tudunk nagyobbat is vinni, hiszen ez nem folyadék, úgyhogy Ja, igazad van. kihasználjuk. Szerintem viszünk belőle majd, mert hát hiába, ez nagyon extra. És még licsi méz is van. Az illata, ahogy korábban ezt elmondtuk, egy picit ilyen ecetes, picit ilyen erjedt, és folyékony, nagyon folyós. És nem túl édes. Inkább egy icipicit már a kesernyés íze van neki. It's very good. Thank you. Megvettük a kis mézeinket. Tulajdonképpen annyi mézet vettünk most, vettünk ezt a local honey-t, aminek ilyen jó kis karamellás utóíze volt, nekem nagyon ízlett, az a legextrább itt a környéken, illetve vettük ezt a nagyon extra mad honey-t, ezt a sziklamézet, és Hát én személy szerint nagyon örülök neki, hogy meg tudtuk venni, hiszen amúgy otthon nagyon drága, pont most nézek, vagy próbálok utána nézni az árnak, hogy 100 g az 40 euróba kerül, most hirtelen ezt találtam. És ahhoz képest itt meg szuper áron kaptuk meg. Igen. 40, hát 25 eurót fizettünk ezért a sok mindenért, amit vettünk, és tudunk ajándékba is adni. Otthon is meg tudják kóstolni, és kíváncsi leszek majd az otthoniak, mit mondanak ehhez, vagy erről, hogyha majd megkóstolják, mert annyira egyedülálló ez a méz. És a napnak még nincs vége, hiszen most leugrunk az útra, szóval a napnak még nincs vége, mert hát nem sokára el kellene kezdenünk a másik irányba majd a folyópart után igyekezni, mert mennünk kellene a táncosokat megnézni. És nem is akármilyen tánc lesz, hanem ez a botos tánc, és ezt a táncot, ezt a botos táncot, ami nagyon híres erről a környékről, azt az itt élő népcsoport, őshonos népcsoport fogja nekünk előadni. És akkor itt látjátok, itt ilyen modernebb és gyorsabb nepáli helikopterek mennek. Feltehetőleg azért, mert ugye itt nem csak a turisták használják ezeket, hanem hát a helyiek is ezzel mennek, ugye azt láthattuk útközben is, és sokkal nagyobb távot kell, hogy leküzdjenek. De nincs is ezzel semmi baj. Mindenhol dzsippek vannak, mindenhol sütögetések vannak. Én nem tudom, engem ezek az illatok, annak ellenére, hogy nyilván itt egy kicsit úgy azért szegényes a felhozatal, meg úgy néz ki minden, ahogy, de ezek az illatok, ezek rabul ejtenek. És most leértünk ide a folyópartra. Azt olvastam erről a részről, hogy itt lehet látni amúgy krokodilokat is, hogyha szerencsénk van, és még orrszarvút is. Egy picit amúgy rá lehetett zoomolni ezzel az objektívvel, és
úgy lehetett látni, hogy ilyen nagyon-nagyon vékonka kis, hogy mondják, szája van, orra van, igen. Állítólag csak halat eszik, szóval így nyugodtan így végig lehetne úszni akár itt a folyóba. Hát nyilván meg tudna sebesíteni, ha meg akarna, de egyébként ahhoz, hogy életveszélyes sebesülést, vagy megegyen, vagy akármi, az gyenge neki az állkapcsa. És biztos, hogy itt még sokkal több kroki van. Szerintem majd holnap reggel is ide le kell, hogy jöjjünk. Nem vagyunk a szállásunktól, hála Istennek messze, szóval meg fogjuk tudni majd holnap is nézni. Most még megpróbálunk itt egy picit tovább sétálni, és akkor hát ha ott följebb vannak, mert ugye nem szeretik az állatok a zajt, itt meg azért most elég sokan így összegyűltek, meg ezt nem is értem, hogy miért zajonganak annyira. Nagyon szép ez a rész, nekem nagyon tetszik, és tudod, mire emlékeztet engem? Dél-Afrikára, amikor felkeltünk nagyon korán arra a reggeli szafarira, hasonlóak voltak a fények, meg ugyanúgy köd volt akkor, és annyira szép volt, bennem az úgy megmaradt, és most is így valahogy ez az érzés van bennem. Sétálgatunk ebben a kisvárosban, és semmi nem történik, mert nyilván, hogy ilyenkor felmerül az emberben, hogyha mondjuk ilyen szegény országba jön, hogy félni kell-e, attól, mert szegények, ők nem vademberek, szerintem. Szerintem sem. Nagyon kedvesek és érdeklődőek, és bárkire rámosolyogsz, biztos, hogy vissza fog mosolyogni. Igen. És főleg vidéken, nyilván ezt észre lehet venni, hogyha látja, hogy turista vagy, akkor behív a boltjába, de vidéken szerintem inkább jellemzőbb az, hogy kedvesek. Igen. Hogy kedvességből szólít meg, de Katmanduban is ott a boltban a bácsi megszólított minket, és nem azért szólított meg, hogy most vegyünk valamit a boltjába, hanem ajánlott, büszkén ajánlotta, hogy milyen esemény lesz majd ott délután a városban, és hogy menjünk el mindenképpen, és nézzük meg. És most, hogy meglestük itt a folyópartot, majd ahova holnap reggel is tervezünk visszajönni, elindulunk akkor visszafele, harapunk valamit, és megyünk és megnézzük a táncosokat. Sokan ilyenkor mennek le a folyó partjára nézegelődni, és akkor jó kis sétát tesznek ilyenkor az emberek. Többen már visszafele igyekeznek velünk együtt, szóval tök jó lehet itt sétálni egyet. És hála Istennek már az eső sem esik. Namaste! Can we sit here, somewhere on the side? Ez az egyik legjobb ilyen nepáli étterem itt a városban, és itt előttünk fogják elkészíteni majd ezt a híres nánt. Na mindjárt akkor oda megyek, és akkor megkérdezem, hogy felvehetem-e, ahogy csinálja, ha? Jó. Na, lássuk akkor. Can I have a look how you make it? Okay. How is the procedure? How is the procedure? So you have here the heater, you make the naan, and then you put it on the side, right? Okay. Megpaskolja. Wow. Wow. A tiédet megcsinálom szerelemből. Na oké, megkérdezzük, hát és mi vagyunk lehet. Ja, hogy nagyon jó kis hely ez, nagyon tetszik nekem. Szóval most elkészíti a fokhagymásat, a fokhagymás nánt, és megengedik, hogy utána megcsináljam a miénket. Én nagyon kíváncsi vagyok rá. Nem sajnálja a fokhagymát, úgy látom. Kiűzik a rosszat. Látod ezt, Anikám? Látod? Nem sajnálják a fokhagymát, ez mind fokhagyma. Imádnád. Úgy látom, a táncról le fogunk egy picit késni, de hát nem baj. We are from Hungary. Hungary. We are Hungary and we are from Hungary. Yes. Yeah. Yes. Yes, yes. We are from the same country. Same city. Yes, everything the same. Oda süss, ráteszi a nánt erre a kis pogácsára, és oda tapasztja a szélére. Látjátok?
ott van bent, és ott sül meg, ezen az agyagedényen, agyagkemencének a szélén, oda van tapasztva. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen íze lesz. Ez az igazi Nepál, amikor így készítik el nekünk. Good. It's my naan. Yeah. What should I do with them? It's not. Okay. It's a cheese naan. It's okay. It's okay? It's okay. Okay. És akkor most feltapasztom, ki kellett nyújtani. Like this? Kicsit vízzel, és akkor feltapasztjuk. Very fast? Hot, okay. Okay. Fast? Okay. Akkor... Okay. És akkor meg is van. És ott sül, gyere, nézd meg. És ott sül oldalt bent a nán. Szépen feltapasztva az agyagödényen. Okay. Okay. Thank you so much. This second one? Yeah, water. Okay. That was the cheese one, right? Yeah. Okay. Some more water? Pick the MS. Okay. Here? Yeah. Okay. Okay. Yeah. Yeah! Okay. Összejött. Jó, akkor sikerült. Okay. Tehát itt a szélére kell a kezemet tenni, hogy jól kinyúljon. Nagyon ügyesen csináljátok. Thank you so much. Megérkezett a vajas is. Fú, nagyon jól néz ki. Úristen. Nézzétek meg, hogy milyen extra rétegzett az egész. Perfekt, hallod? Perfekt. És az illata valami fantasztikus. És kérlek szépen, ezt így szokták enni. Belemártogatják a panír butter massalába. Yeah. So, was a pleasure, thank you so much. Kellene gyorsan fogjunk egy ilyent, egy ilyen kis Piaggio háromkerekűt, hogy elvigyen minket gyorsan a táncolónőkhöz. Fú, ez nagyon jó volt. Bepusztítunk 2 sajtosat, bepusztítunk egy vajasat, meg azt a panír butter massalát. Fú, ez nagyon extra volt. Közben csak hogy lássátok, hogy tényleg itt kézműves dolgok vannak, itt készíti a bácsi fából. Okay, hello, namaste. We would like to go to the dancing culture, to the culture house. Na, meglátjuk. Fölszállunk közben. Öt perc ezzel a háromkerekűvel, gyalog meg fél óra. De megyünk. Namaste. Megérkeztünk ide az őslakos sorra, talán még időben vagyunk. Ezek a taru őslakosok, ezek nagyon különleges őslakosok, majd a tánc után el fogjuk nektek mesélni, hogy miért is olyan különlegesek. Mert több száz évig háborítatlanul éltek ezen a vidéken, ők teljesen mások, mint a nepáli hegyi népcsoportok, és azért tudtak itt több száz évig érintetlenül élni ezen a vidéken, mert ez a rész, ez malária veszélyes volt. És őnekik van egy olyan különleges tulajdonságuk, hogy a szervezetük ellenáll a maláriának, és mivel itt vadállatok is élnek, mint például a bengáli tigris, illetve egyéb vadállatok itt a dzsungelben, a vadonban, ezért többek között, ezért van nekik egy ilyen botjuk, egy ilyen fájuk, és ezzel létrehoztak egy ilyen nagyon erős koreográfiával egy táncot. Ez nem csak egy sima tánc, hanem ezzel tartották távol a vadállatokat maguktól. Eléggé mámorító és egy ilyen különleges állapotba taszít minket bele ez a monoton dobolás, és ahogy táncolnak így ezzel a koreográfiával, teljesen átszellemülnek ők is, és mi is.
különleges kiegészítője ezeknek a táncolóknak, az a bábú, aminek Rögtön kiszúrta a Tomi. ilyen piros bábú van rajta. Én észre se vettem. 5 lába van a bábunak, ha értitek, hogy mire gondolok, és mindig így húzogatják. És ez egy ilyen különleges kiegészítője ezeknek a turutörzseknek, mert ők a termékenységet néha humorral szokták így megeleveníteni, és akkor most is volt egy olyan tánc, hogy így a bohóc, a kicsit kimaskarillázott ember, vagy kimaskírozott ember mindig így próbált benézni a szoknyája alá, mert hát ez egy termékenységi szimbólum. Most valami nagyon izgalmas, egy páva jelmez lesz most. Az vajon mit jelent? Ez lesz az egyik legszebb tánc, azt mondták, és már kezdődik is. Hoppá, oda néz! Csípett egyet! Oda néz! मेरी दुआओं में वो रात सजेगी लंबी हो तेरी उम्र हम सबकी अरमान है लंबी हो तेरी उम्र हम सबकी अरमान Na, hát jó kis sót rittyentettek nekünk itt a Taru népcsoportosok. Nagyon jó volt, hogy Tomit kihívták táncolni. Én voltam az első, akit megkérdeztek, Igen, azért azt biztos, hozzáteszem. hogy megtetszett nekik, és akkor azért jöttek, és olyan ügyesen táncikáltok. Hát egy ritmust nem sikerült eltalálnom, de nem baj, nem számít. Jó ez volt. így, jó ez így. Élménynek hatalmas volt, élménynek tényleg tökéletes volt, és hát én nagyon élveztem. Ezt az egész mai napot nagyon élveztem egyébként, azt azért hozzáteszem, csak közben itt elég nagy a sár, azt kell figyelni. Nagyon tetszett a tánc, nagyon tetszett az előadás, nagyon tetszett itt az egész vidék. Én nekem még annak ellenére is, hogy sokakat lehet, hogy taszít az, hogy ilyen rossz úthálózat van itt, vagy akármi. Engem ez sem érdekel, mert ez is egy élmény, csodálatos, és nagyon nagy élmény volt, hogy elkészíthettem a saját vacsoránkat, a nánunkat, szóval ez az igazi nepáli vendégszeretet, és ez fantasztikus érzés szerintem. Jó reggelt! Meg vagyunk, menjünk! Itt vagyunk még mindig Saurahában, ami a Chitwan Nemzeti Parknak a kapuja. Ez egy kicsike kis város itt a nepáli vidéken, és most az a terv, hogy ott hagyjuk a táskánkat, meg a cuccainkat a recepción, utána elmegyünk egy helyi reggelizőhelyre, aztán pedig már várni fog ránk a sofőrünk 1 órakor, és tovább indulunk Pokarába. Ez a fő utcája az egész városnak. Itt vannak a kecskék, megmutatjuk nektek a kecskéket, csak így szaladgálnak itt az úton, vagy az út szélén. És rengeteg hotel arra épít rá, hogy ugye elviszi az embereket szafarizni, és akkor itt vannak az udvarban ilyen járgányok. Azt nézem közben, hogy azért itt annyira borzasztó kábelrengetegek nincsenek. Itt van nincsenek, azért, de azért na. De azért elmarad az igazi kábel dzsungeltől. Megérkeztünk a folyóhoz, ide ki van írva a városnak a neve, Sauraha. És ez itt, amit már látunk, ez már itt a Nemzeti Park. Igen. Ott vannak a krokodilok. Ott vannak. Ezért jöttünk ide. Ott, nézd meg. Ezek tényleg nagyon viccesen néznek ki. Olyan szegények, olyan nyomorultak. Nagyon ilyen vastag testük van. Vastag a testük, és ilyen piszkafa az orruk nekik. Én azért hittem azt, hogy szerkesztett, mert hát hogy néz már ki, hogy ilyen vastag test, rendesen mind a nílusi krokodil, vagy akármi,
és akkor egy ilyen nyúlánk feje van. Azt hittem, hogy valaki ilyen viccet csinált belőle. Nagyon jó itt állni és csak nézni őket. Nagyon veszélyeztetett fajnak számítanak, mert csak pár száz él belőlük a világon, itt Nepálban és India egyes részein. Kényes jószágok, mert csak a tiszta vizet szeretik, és olyat, ahol van hal, amit meg tudnak enni. És ahol ilyen nyugodtan el tudnak szépen pihikézni. Igen. Szerintem egy külön plusz, hogy nem is kell bemenni ide a Safari Parkba, hogyha látni szeretnéd az állatokat, mert sokszor itt ezen a folyónak, ezen a szakaszán is fellelhetőek, főleg az orrszarvúra gondolok, illetve ezekre a krokodilokra. És milyen szerencsésnek mondhatjuk magunkat, hogy láttunk egy olyan krokodilt itt, amiből tényleg csak pár száz él az egész világon, mert ugye a folyószennyezés pusztította majdnem ki őket. De itt békére leltek. Igen, hát mindenből következik, mert a folyószennyezés kipusztította a halakat, és mivel ők halevők, tehát egyáltalán nem veszélyesek az emberre, mert olyan vékonka kis pofájuk van, hogy egyszerűen nem bírna átharapni téged, és félnek is az embertől állítólag, tehát hogyha itt átúsznál, ők eliszkolnának. Úgyhogy ők. De a másik nagy kroki az nem. Az nem. Abból is van itt. Úgyhogy ne ússz át. Maximum kis kenuval, vagy kis hajóval. Ez a helyi banán. Ezt láttuk tegnap fölakasztva egy csomó helyen. A kerítésen végig szöges drót van, úgyhogy meg se kell próbálni itt bevenni. Illetve őrbódékkal is védik ezt a területet. Aztán milyen érdekes ez a gym. Ilyen 70-es, 80-as évekbeli dolgok vannak ott. Nézzétek, itt van egy ilyen kerti kút, és akkor innen pumpálják ki a vizet. De itt vannak olyan emberek, akiknek még víz sincs a házban, úgyhogy le kell menniük a folyópartra, vagy valami helyre, és akkor onnan szerezni. Nagyon furcsa illat kering a levegőben, konkrétan fűszag, nem ettől? Ez az, nem? Ez az. Milyen jó így bejönni ilyen kis utcákba amúgy. Itt legelésznek. És akkor a néni meg itt ül a szélén, és akkor figyeli őket, hogy ki ne menjenek az útra, vagy el ne szökjenek. Ott a másik oldalon pedig a kecskékre vigyáznak a gyerekek. Oké. It's okay? De szép a tölgye neki, finom kecsketej. Namaste. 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 És ahogy itt a kis utcákba sétálunk, itt vannak a háztáiak rögtön az utcán, a kis csibéktől elkezdve tényleg minden. Nem csak ilyen háztáiak vannak, kis tyúkok meg kakasok, hanem van elefántháztái is, meg kacsa. Hát, ez nem a szokványos kis tanyasi világ, amikor az embernek a kertjében ott vannak az elefántok szerintem. Viszont, ha már erről beszélünk és erre eljöttünk, akkor azért úgy érdemes azt is megemlíteni, hogy hogy vannak ezek az elefántok tartva. Mert hát ezek nincsenek jól tartva. Már olyan értelemben, hogy nekik a hátukon lehet ugye elefántogolni, vagy hogy szokták ezt mondani? Ja igen, ezek azok a szerkezetek, amiket a hátukra tesznek, és nem beszélve arról, hogy most le vannak láncolva szerencsétlenek, és akkor ott ácsorognak csak. Hát nincs jó sorsuk. Ezért mondtam, hogy én nagyon sajnálom őket, és ezért semmiféleképpen soha nem próbálnám ki ezt az elefánt háton
lovaglás, hiszen ők nem arra lettek kitalálva, hogy egy ilyet rátegyenek. Még azt mondom, hogy ha valaki csak úgy ráül a nyakába, az oké, de hogy egy ilyen szerkezetet, és akkor utána visz még 3 embert. Namaste! Namaste! You have local honey from here. You have also the stone honey? The stone honey? Met honey. No met honey. Szerintem itt is fogunk venni. Már azért, mert ilyen kedves, meg mit tudom én. Nem. Na, most így kell fölvennem sajnos a táskára az esőkabátot, hogy a táska szárazon maradjon, mert benne van a fotógép. És akkor most megnézzük a mélyeket itt hátul. See the honey house. Yes? Means we keep in bed this room, but Okay. we sleep also here. Okay. Like therapy. Okay. We keep in here 4 hives bees Wow. down, and then 4 hives here, like same 4 hives there, here. Wow. And then sleepy, taking sound, smell, and then It's also like meditation, right? meditation and therapy also. Then Wow. therapy. Like, Very see nice. here, local bees. Mhm. Like naturally. Itt vannak a méhek bent, itt mozognak. It was a pleasure, and hopefully we will see you again. Okay? Thank you so much. Have a beautiful day. Thank you. Thank you. Namaste. Namaste. Hi! Namaste! Elindultunk Pokarába, és milyen szerencsénk van, mert tegnap este, amikor megérkeztünk, vagy délután lezárták ezt az utat, és mostanra nyitották meg, mert az egyik hegyoldal elkezdett leomlani, és még mindig látni a nyomokat. Látjátok? Ez itt mind le volt omolva, és valamennyire eltakarították. De még mindig esik az eső, úgyhogy bármikor lezárhatják az utat, hogyha úgy van. De hát bízunk benne, hogy szerencsésen meg fogunk ma érkezni. Igen, szakad az eső azóta is megállás nélkül, de hát most ez ilyen, utazásra viszont tökéletes, olyan értelemben, hogy nem ázunk szarrá, bár ma volt abban is sajnos élményünk, de igazából a legfontosabb az, hogy épségből megérkezzünk Pokarába, és hogyha szerencsénk lesz, akkor mikor ott leszünk, nem lesz felhős, ködös az idő. Igen, de egyébként gyönyörű szép az út odafelé, szóval ezek a hegyek, meg hogy itt folyik mellettünk végig a folyó, ez valami fantasztikus. Igen. Most éppen gumist keresünk, mert van valami probléma a kocsival, nem is csoda, hiszen hát itt olyan utak vannak, hogy azért lehet gond, úgyhogy hát majd mindjárt kiderül, hogy mi a probléma. Megérkeztünk a gumishoz. Hát kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ebből, mert olyan, mintha kavics ment volna vele a gumiba. Ilyen folyamatos, ilyen kattogó hang volt, meg Hát ilyen meg remeg az autó. Remeg az autó, stb. Szóval lehet, hogy kavics. This big screwdriver. Screw. Oh, screw! Yeah, that's. But it's flat right now? No, it's not flat. Not flat, but you have a problem. Okay. Szóval most mondja, hogy nem kavics, hanem belement Csavar. egy csavar. Hát megesik, ez van. Nem baj. Hát igen, A lényeg az meg mindig ugyanaz. Érjünk épségben oda. így van. Itt árulják a kis portékájukat az emberek, ugyanúgy, mint mindenhol máshol. Szóval maga a környezet, meg ezek a hegyek, meg ez a nyugalom, ez nagyon jó. Namaste! Szuper. És ők pedig itt várják a buszt az út közepén. Úgyhogy, hát ez van, nincs ezzel semmi probléma. Jó koszos lett a kocsi, de hát ez van. De legalább az eső már nem esik?
Itt mutatja, hogy ott van valahol fölül. Láttad? Ott van bent. Na, And we- tetszik? Jól néz ki, jó. Kedvesek nagyon, ilyen fogadtatásban még egyik hotelban se volt. Oké, menjünk akkor vele. You sure? Tehát megérkeztünk ide Pokarába, és akkor megmutatom nektek a kiválasztott szobát. Innen is nagyon szép a kilátás, kicsit lejjebb vagyunk, de ugyanúgy fel tudunk menni a tetőterasz részre. És reggel még cappuccinót se tudtunk inni, amire egész reggel készültem, te jó Isten. Én is arra készültem. Tehát most nem kaptunk tejcit. Ezért iszunk este sört? Mi? Na jó, sziasztok! Orange glow paints the mountains high. Fishes jump in the water nearby. My heart beats fast like a drum. When you smile at me, my love has come. Golden light on your head. Azt a mindenit, itt készül a kukorica. Nagyon finom. Namaste! Namaste! Good smell. Yummy, yummy. Itt is árulnak ékszereket, meg élelmet, meg a túrához való felszereléseket. Majd holnap meg fogjuk nézni ezt. Meg a piacot, most egyelőre csak így ismerkedünk a várossal. Itt vannak ilyen kecskeölő kések, vagy nem is tudom, hogy mondjam, rengeteg ilyen üzlet van. De természetesen nem csak arra használják, hanem gondolom, hogy a hadsereg is használja, meg hát sokféle dologra lehet még használni, akár dekorációnak is haza lehet vinni, hogyha valaki szeretné. De nekem őszintén szólva ezekről a bárdokról, azok után, hogy láttuk Katmanduban a kecskefejeket, nekem a kecskeölőkés jut az eszembe. Ez az egyik hely, amit kinéztünk, ez a Moon Dance. Igen. De viszont itt előtte milyen jól néz ki ez az autentikus nepáli hely, mármint hogy így kívülről. Hát nyilván figyeljük azt, hogy most így sétálunk, hogy néz ki kívülről, de az értékelések alapján viszont ez volt a jobb. Namaste! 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 How are you? Very good, very good. For two person, yes. Okay. Akkor te választasz. Nagyon finom. Hú, de jó Te íze pedig van. mit eszel valami? Sajtos nánt, és füstölt sajt, illetve a különböző zöldségek, és ebben a kemencében, ebben a nán, ahol a nánt elkészítik, ugyanabba a kemencébe így belógatják ezeket a zöldségeket, és akkor így fellógatva szépen megsütik. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk a legközelebbi részben, amikor körbejárjuk itt a várost, és a környékét megmutatjuk nektek a legszebb részeit, úgyhogy tartsatok velünk! Sziasztok! Sziasztok, ciao, ciao, namaste! Over there under the sky, I see a bird flying. How I wish I could send a letter to my sweet rose. I wish I could send a letter to my sweet rose. Fly, bird, if you can take this